Sziasztok, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és a mai videóban a kaliforniai nyúlról szeretnék nektek beszélni. Ugye volt egy ígéretem, hogy tovább fogom folytatni a nyúlfajtáknak a bemutatását, és ugye ez volt a következő szavazásnak a végeredménye, hogy írtátok, hogy erről szeretnétek minél hamarabb tudni. Hát köszönöm, hogy itt vagy a csatornámon, tudni kell rólam, hogy 2007 óta tartok nyulakat, és 2015 óta tenyésztem is őket, és nagyon sok témát találsz a csatornámon, ezért érdemes böngészgetned egy kicsit, megnézni, hogy milyen témákat lelsz, és tuti, hogy találsz benne olyan videót, ami segíti majd esetleg a munkádat, hogyha nyúltartással szeretnél foglalkozni, vagy a nyúlbetegségek érdekelnének, vagy bármilyen más kérdés. De térjünk vissza a videó fő témájára, a kaliforniai nyúlra. Mit kell tudni erről a nyusziról? Középnagytestű fajták egyik jeles képviselője ugye a kaliforniai nyúl, amely a Kárpát-medencében is régóta kedvelt fajta. Könnyű felismerni, hiszen fehér alapszínét szabályos rajzolatok borítják, az óra, a füle és a lábvégei feketék. A fajtát egy amerikai tudós, George Weston hozta létre, óriási csincsilla, új-zélandi fehér és orosz ermine fajták keresztezésével. Az állat egyenletesen fejlődik, súlygyarapodását szó szerint havonta lehet számolni. Átlag egy hónapos korban a nyúl súlya 1 kg körül van, és 30 nap elteltével az állat tömege már megközelíti a 2 kg. Havonta ez azt jelenti, hogy 7-800 grammot képes gyarapodni, és 6 hónapos korukra a hobbiból tartott állat akár 4-4,2 kg tömegű is lehet, ha pedig komolyabban takarmányozzuk őket, elérhetik 6 hónapos korukra az 5-6 kg tömeget is. Ennek a fajtának egyik pozitív tulajdonsága, hogy aránylag hamar tenyésztésbe fogható, és magas súlygyarapodása mellett nagyon szép húsformája is van. Rendkívül termékeny, évente több mint 30 egyedet képes felnevelni. A kaliforniai nyulak a nyúlfajták kedveltjei közé tartoznak, sok pályakezdő és tapasztalatlan tenyésztő választása esik erre a fajra. A kaliforniai nyúlfajta legnagyobb előnye az alkalmazkodó képessége. Ezek a nyulak aránylag nem igényesek, rendkívül ellenállóak a betegségekkel szemben, és könnyen szaporodnak. Mindezek egyértelmű okok arra, hogy a kaliforniai nyulak népszerűek legyenek a farmokon és a háztartásokban. A kaliforniai nyúl az egy közepes fajta nyúl, és érdemeit a tapasztalt tenyésztők is elismerik. Ez a nyúlfajta az amerikai kaliforniai államtól kölcsönözte nevét, mivel ott tenyésztették ki azzal a céllal, hogy jó növekedésű, alacsony igényű, szívós faj legyen. A kaliforniai húsnyulat 1928-ban ismerték el hivatalosan, és 1939-ben szabványosították. A kaliforniai nyúlfajták nevelésének vannak előnyei, éppen ezért sokan a szaporodás miatt választják ezt a fajtát. A kaliforniai nyulak aránylag könnyen szaporodnak, tehát a fajta reprodukciójával kapcsolatban nincsenek problémák. Ez azt jelenti, hogy nem lesz olyan probléma, mint sok nyúlnál, hogy csak tavasszal akarnak szaporodni. A legtöbb nőstény jó anya, és dajkaként is lehet használni őket a német óriás fajtánál, mivel nagyon jó a tejhozamuk is. Egy kaliforniai nőstény átlagosan 6-8 kölyköt hoz világra egy fialáskor. A kaliforniai nyúl nagyon könnyen felismerhető azok számára is, akik nem mozognak otthonosan ebben a témában, hiszen a nyúl feje megfelelő méretű, tehát gömbölyded, nem nagy, nem kicsi, a fülek 11-11,5 centi hosszúak, felfelé ívelnek, V alakúak. A nyaka rövid és jól kapcsolódik a fejhez, a törzs hosszú, arányos, egyenletesen széles, izmos, végtagjai pedig viszonylag rövidek és erősek. A szőre fehér, a test felületén nincsenek sárga vagy szürke árnyalatok, végtagjai pedig feketék. Ennek a nyúlfajtának a szeme vöröses, intenzívebb színű pupillával és fehér alapon sötét karmai vannak.
A kaliforniai nyulak átlagos súlya 4 kg, viszont a minimális súlya mindössze 3 kg. A maximum pedig, ahogy beszéltük, elérheti a 6 kg-ot. Viszont nagyon hajlamos a hízásra, tehát olyan lehetőség is fennáll, hogyha intenzíven lesz étetve, akkor akár 6 hónapos korban, amikor levágod, abból a 6 kilóból 1,5 kg zsír le fog esni. Tehát akkor már úgy nem érdemes azért etetni egy nyulat, hogy ne hús, hanem zsír képződjön rajta. Gondolkozzatok el ezen. A kaliforniai nyulak általában nagyon jó ellenállóak a betegségekkel szemben, de a tenyésztőknek is nagyon óvatosnak kell lenniük, tehát tiszta és nedvességtől óvott környezetet kell biztosítani a számukra. Ez egy olyan faj, amely ellenáll a betegségeknek, de nagyban függ attól, hogy melyik vonalból kerültek ki az egyedek. Sajnos ez azért van, mert vannak, akik a beltenyésztést is gyakorolják, bizonyos sajátosságok megőrzése érdekében, és az egyedek így mindig veszítenek az ellenálló képességükből. Nagy valószínűséggel én is, amikor kaliforniai nyulat vásároltam annó, egy ilyen példányhoz juthattam, vagy nem volt fajtatiszta, vagy egy ilyen spéci példány volt, de lényeg, hogy nálam nem jött be akkora tartás. Fontos, hogy a kaliforniai nyulak téli helyét meg kell védeni a kinti alacsony hőmérséklettől. És nem azért, mintha nem bírnák a hideget, mert jó bírják a hideget, de ha fialtatni szeretnénk, akkor figyeljünk oda, mert vannak olyan nőstények, és elég sok sajnos ebbe a fajtába, amelyek a fészek mellé fialnak, és ilyenkor, ha a menedékhely nem olyan, amilyennek lenni kellene, a fiókák egyszerűen megfagynak. Persze ez más nyúlnál is fennáll ez a veszély, főleg kinti tartási körülmények között, de ennél itt nagyobb a részarány a kaliforniai nyúlnál, mint a többi nyulaknál. A nyulak főleg az árpa, a zab, valamint a lucerna keverékét szeretik nagyon, tehát maga a kaliforniai nyúl, de természetesen a jó minőségű nyúltápot is kedvelik, viszont hajlamosak a hízásra, ezért csak a tápot fiatal egyedeknek tanácsos adni. A nyulak előtt folyamatosan kell lennie víznek, de erről már többször is beszéltünk. A kaliforniai nyulak korai érettek, ivarérettségről 4-5, de tenyészérettségről már inkább 6 hónapos korukról beszélhetünk. Tehát hiába szép nagy a nyúl, és hiába dobbant és várná a párosítást, figyeljünk oda, hogy ha túl hamar, tehát már ivarérett korba összeengedjük őket, akkor sajnos az negatív következménnyel járhat a nőstény szempontjából, de akár a bak szempontjából is. Tehát mindenképpen javasolt kivárni a 6 hónapos kort, a tenyészérettségi kort. Ezt a fajtát még sok helyen az új-zélandi fehér fajjal együtt ipari hibridek előállítására használják, kifejezetten hústermeléshez. Viszont a hibridek szaporulata ennek a két fajtának az összeengedéséből nagyon kiváló, a többi közepes méretű nyúlfajtához hasonlóan, tehát például a pannonhoz hasonlóan 8-12 kisnyulat is fialnak. A nyulak alacsony ára és a nyúlhús alacsony ára, hát igen hátrány a tenyésztők számára. Mert ha egy átlag embernek szeretnél eladni egy nyulat, egy jó nyúltenyészetből, egy átlag ember mindig sokalni fogja a te nyuladnak, a tenyésznyuladnak az árát. Ő még nincs tisztába azzal, főleg ha nem nézte még ezt a csatornát, hogy egy jó tenyésznyúl mennyire egy értékes jószág. És nincs avval se tisztába, hogy ha nem jó helyen vásárol, akkor az olcsó nyúl, amit vesz egy nem odafigyelő tenyésztőtől vagy tartótól, az neki ráfizetés lesz. De éppen ezért alacsony az ára sajnos. És maga a nyúlhús értékesítési ára is alacsony, bár az üzletekbe, hogyha meg akarsz néha venni egy-egy darabot belőlük, igencsak borsos árat kell fizetniük érte. És azért is hátrány ennél a kaliforniai nyúlnál az alacsony húsár, mert nem olyan jó a hústermelési képességük. Olyan értelemben vágási képességük gyenge, hiszen egy 4 kilogrammos nyúlból alig jön ki vágás után több 2 kilogrammnál. Ugye szemben a pannonfehér nyúllal, ahol egy 4 kilós nyúlból 2,5-2,8 kg hús is kinyerhető.
Aránylag ez azzal magyarázható, hogy elég vaskos a fej, a bőr sem nagyon vékony, és a nyúlnak a csontozata is masszívabb a pannonnál, éppen ezért csak saját részre érdemes tartani. De akkor felmerül a kérdés, ha csak saját részre, akkor miért is tartsuk? Ugye? Hát először is az első érv, amit felhoznák mellette, ez a tartása. Nézzétek meg, micsoda szép tartása van ennek a nyúlnak. Úgy néz ki, mint egy gyönyörű szép buldog kutyus. A másik a szépsége. Akárhogy nézem, és akárhogy szeretem a pannonnyulat, a feheret, ha egymás mellé teszem őket, hát nem kérdés, számomra sem, hogy melyik a szebb nyúl. Öröm ránézni. Egyetértünk? A harmadik a dekoratív mi volta. Én úgy gondolom, ha bárhol, amikor bármelyik barátod eljön nálatok, és jön vele egy kislánya, és meglátja ezeket a pici, gyönyörű, dekoratív nyuszikat, hát nem hiszem el, hogy nem fog sikoltozni azért, hogy legalább egyet haza ne vigyen. Tehát tényleg ez a gyerekek kedvence minden értelemben, mert akár mondhatom azt, hogy bár szeretem nagyon a lepke tarkanyulat is, mert nagyon egy dekoratív nyúl, sőt a legdekoratívnak tartom, de én úgy gondolom, ez nyugodtan a dobogós helyre mellé tudom tenni. Nézzétek ezt a formát, tehát negyedik érvként azt mondom, hogy kevés nyúlnak van ilyen gyönyörű formája. Azt hiszem az új-zélandi vörösnek van ilyen, a bakoknak van ilyen gyönyörű formája, ez a fajta hordó forma, ez a fajta tökéletes ergonómia. Tehát ez mindenképpen érv. És a legnagyobb érv pedig az, hogy szeretetre méltó. Nézd meg! Örömmel tudsz vele foglalkozni. Nézd meg azt az órot, nézd meg azt a lapos homlokot, nézd meg azt a szőrzetet. Hát egyszerűen örömmel veszed kézbe bármikor, és tényleg olyan, akit szeretni lehet már csak a szépsége miatt is. És nem utolsó sorban, mert büszkék lehetünk rá, és én úgy gondolom, hogy nyugodtan büszkék lehetünk rá, hogy milyen szép nyuszink van. Nézzétek meg ezt a nyuszit. Nem szép? Szerintem nagyon. Most például ez olyan dolognak tartom, és lehet, hogy rossz példát hozok fel, de ugye személyautója nagyon sok embernek van, és kétféleképpen tekintünk rá a személyautóra. Az egyik az, hogy elvisz A pontból B pontba, és erre bármelyik személyautó alkalmas aránylag, vagy pedig úgy nézzünk rá, mint amire büszkék lehetünk, mint akár egy Audira, egy Mercire, egy BMW-re, amit ugye ha mellé teszünk egy Suzuki mellé, vagy egy Trabant mellé, hát azért van különbség. És én úgy gondolom, ennél a nyúlnál is valahogy így kell rátekintenünk, hogy ez egy olyan nyuszi, amire büszkék lehetünk. Tehát bármikor, ha eljön nálad egy barátod, és megkérdezi, hogy hú, nem is tudtam, te nyulakat tartasz? Igen, megnézhetem milyen, persze. És ezt bármikor előveheted ezt a nyulat, kiteheted elé, mert erre büszke lehetsz, egy gyönyörű nyúlfajtát tartasz. Hát köszönöm a figyelmeteket, és ha még nem vagy tag a csatornámon, ennyit szerettem volna most a Kalifornia nyúlról elmondani, akkor kérlek, iratkozz fel, lájkold, ugye, tetszik-e magát a csatornát, és ami fontos, hogy akár légy csatornatag. Ezzel a támogatással is nagyban segíted a munkámat, minimális a támogatás, ez neked semmibe nem kerül egy kávéjára, nekem viszont nagy segítség és elismerés is a munkámmal kapcsolatban. És természetesen várom azokat a tartókat, tenyésztőket, akik látták ezt a videót, és volt már, vagy van jelenleg is kaliforniai nyuluk, hogy nekik mi volt a tapasztalatuk a nyullal kapcsolatban, ezzel a nyullal kapcsolatosan. Mit tudnak megerősíteni még, vagy mit szeretnének cáfolni az elhangzottakról, hiszen lehetnek különböző vélemények is akár, és én nagyon kíváncsi vagyok a véleményetekre. Hát köszönöm még egyszer, hogy néztetek, Beregszászi nyúltenyésztő voltam, aki ugye már nem sokára fűrtenyésztő is lesz, hiszen bizonyára emlékeztek, akik már látták több videómat, hogy fűrjekkel is elkezdtem foglalkozni márciustól, és bizony most is be van rakva még egy adag, egy ilyen 150 tojás, és várom, hogy kikeljen, de erről beszélek majd máskor. További szép napot nektek, sziasztok!